Látod, hogy élesít? A szajva. A szajva. Honnan tudja, hogy mikor elég éles? Nem éles, hanem letisztítja róla. És ő nem a fára haragszik ilyenkor ám. Már úgy látszik. Akkor mi? Akkor mit csinálja? Mit csinál? Akkor mondd el, hogyha nem élesítja. Azt csinálja, hogy a szarván vannak ilyen különböző bőrmaradványok, ahogyan kinőttek, amit táplálta. Nem is szarva ez, hanem agancs valójában. És ezt Nem buta, miért a kerítésnek csinálja? Berakod a szarva kerítést. Mert nem kemény. A szarvazon minden kicsi. Miért? Most mit csinál? most tisztítja le róla a bőrt. Ez olyan, mint amikor te fogat mosol. Ezt úgy képzel csak el, hogy egész egyszerűen, Magorka, ne rázd annyira azt a kerítést, köszi. Ott van egy fehér. Képzeld el, igen. Ez egy tisztaság. És amelyik idejön az a fehér, annak az a neve, hogy albino, és annak adhattok makkot. Csak ne rázza a Magorka már azt a kerítést annyira légy. Igazi tudom, hogy ez tudod a fehér. Olyan szűr. Nem színes a bőr, a zöld. Adunk neki. Nem jön. De lehet, hogyha... Látod?